szóval lássát önni a szóképviselő úr, frakcióvezető úr. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt országgyűlés. Hát valóban a késői órán egy nagyon-nagyon fontos problémáról szeretnék beszélni. Ugye alapvetően városom, otthonom Pécs helyzete és Pécs példája kapcsán, de azt el tudom mondani, hogy itt egy olyan helyzetről van szó, egy olyan problémarendszerről van szó, ami nem csak Pécset érinti, hanem szinte minden nagy vidéki várost. De mondhatjuk, hogy tulajdonképpen valamennyi önkormányzatot, akár kerületet is. Itt alapvetően a közösségi közlekedés rendszerének a fenntartásáról van szó. Tudjuk, hogy ez az egyik legfontosabb közszolgáltatás, aminek a finanszírozási módja, finanszírozási rendszere nincs megoldva, és ez óriási terhet ró minden város, minden kerület számára, illetve a fővárosi szinten is egy olyan óriási probléma, aminek a megoldását folyamatosan halogatják a döntéshozók. És láthattuk sajnos az elmúlt időszakban, hogy ahelyett, hogy valamiféle rendszer szintű megoldás felé törekedne a kormányzat, egy olyan megszorító intézkedést hozott, ami tovább nehezítette ennek a szolgáltatásnak a fenntartását. Hát egész pontosan az iparüzési adó felhasználására vonatkozó szabályokkal konkrétan párhuzamosan kivonták a helyi közösségi közlekedés támogatásának az állami rendszerét, és ez nagyon sok várost, köztük egyébként Pécs városát is szinte lehetetlen helyzetbe hozza. Hát Pécsen egyébként ez egy neuralgikus pont a közösségi közlekedés helyzete. Ez ciklusról ciklusra általában a botrányokkal került be sajnos az országos sajtóba. Ugye még a 2009 előtti szocialista időszakban a busz eladási botrányról lesz sajnos ismert Pécs, hogy ezzel került be a hírekbe, és elmondhatjuk, hogy ennek a gyalázatos korrupciós ügynek az igazi politikus felelőseit azóta sem ismerhetjük. Hát a Fidesz által 2009-ben ígért elszámoltatás elmaradt. De a 2009-ben hatalomra került és 19-ben megbukó fideszes városvezetésnek is megvolt a saját közösségi közlekedéssel kapcsolatos korrupció gyanús ügye, itt pedig egy busz beszerzési botrány okozott végül is feljelentést. Hát nekem is magamnak feljelentést kellett tennem, és ugye sajnos évek óta várjuk a nyomozásnak az eredményét, és évek óta várjuk azt, hogy megtudhatjuk, hogy kik a felelősei ennek az ügynek, kik azok a döntéshozót. Itt joggal feltételezhetjük azt, hogy itt politikusok is érintettek lesznek ebben az ügyben. No, de összességében olyan helyzetbe került ez a város, ugye rendkívül mértékben eladósodott Pécs városa, hogy a mostani hatalmas adósságállomány egy jelentős része egy nagy szabású autóbusz beszerzésnek volt köszönhető, ami által sajnos most ugye évek teltek el, a közösségi közlekedés járműállománya rosszabb állapotban van, mint a beszerzéskor volt, ugyanakkor a város adósságát a pécsi embereknek, illetve az önkormányzatnak nyögni kell. És a finanszírozás tekintetében pedig elmondhatom azt, és sokáig voltam Pécsen önkormányzati képviselő, hogy a város nem rendelkezik sajnos a rossz gazdasági helyzet és a gyenge helyi gazdaság miatt, nem rendelkezik azokkal a forrásokkal, amelyek szükségesek lennének ahhoz, hogy ezt a nagyon-nagyon fontos közszolgáltatást, ami egyébként mondhatjuk, hogy egy régió szintű feladat, ezt ellássák. És elmondhatjuk, hogy azok a félelmek, amik az októberi önkormányzati választás után felröppentek, miszerint a kormány majd ellenségként tekint, főleg az ellenzéki vezetési városokra, ezek beigazolódtak, de azt gondolom, hogy ez a kormányzati megszorító intézkedés ez egyaránt sújtja a kormánypárti vezetési városokat is. Na és ugye ezt elmondhatjuk azt, és már utaltam rá, hogy a pécsi közösségi közlekedés rendkívül nehéz helyzete, ez sok tekintetben az egymást váltó szocialista és a fideszes városvezetői többségek hibáira vezethető vissza, de hozzá kell tenni, hogy ehhez mögött mindig ott volt a központi, a jogszabályi környezetben és a finanszírozási rendszerben eredő probléma halmaz is. És akkor most itt rögtön visszautalnék egy 2019. február 20-án született kormányhatározatra, ami, és sajnálom, hogy nincs már itt államtitkár úr, ami felhívja az innovációért és technológiáért felelős minisztert, hogy idézem, dolgozza ki a helyi közösségi közlekedés állami finanszírozásának a modelljét, illetve erre tegye javaslatot, és erre a határidő 2020. március 31 volt. Hát én lelkesen kutattam egyébként az elmúlt hetekben, hogy mit sikerült kidolgozni Palkovics miniszter úrnak, és az akkori vitában már utáltam is rá, hogy itt ellentmondást érzékelek, hogy egy állami finanszírozás modelljének kidolgozására kap utasítást egy miniszter, másik oldalról pedig elvonják a forrásokat. Hát sajnos nem sikerült kidolgozni, úgyhogy én most elhatároztam, hogy utána járok, hogy mi lett a sorsa ennek a kormányhatározatnak, és hol van az állami finanszírozás modellje. Mert az legyen teljesen világos mindenkinek, hogy a közösségi közlekedés, az egy mint fontos közszolgáltatás, nem profitorientált, és semmiképpen nem törekedhetünk arra, nem lehet cél, hogy önmagát fenntartsa. Egy olyan finanszírozási modellt kell kidolgozzunk közösen, amiben az állam, az önkormányzat és az utazóközönség is kiveszi a részét. Ez Európában nagyon sok helyen látható működő finanszírozási forma, de jelenleg sajnos nem ebben az irányba megyünk, az állam pillanatnyilag kivonul
a közösségi közlekedés finanszírozásából, annak ellenére, hogy ez ezzel kapcsolatban is magának a teljes országos közösségi közlekedési rendszernek egy előremutató reformjára vonatkozóan és egy átfogó szakmai javaslat évek óta az ellenzéki pártok, az LMP részéről ott fekszik a kormány előtt, de sajnos a megfelelő döntések a döntéshozók részéről elmaradnak, és ennek nagyon sok város, nagyon sok kerület látja kárát. Köszönöm szépen. Köszönjük.